Üdvözlöm Önöket, én Balogh Balázs vagyok az X-Trade Brokers-től, és ismét XTB élő kommentárt tartunk, és megnézzük azt, hogy a mai napon az euró-dollár, illetve a font-dollár grafikonja az hogy áll, és hogy a hírek, illetve a mostani makroadatokra körülbelül hogyan reagálhat, mind fundamentális, mind pedig technikai szempontból. Csütörtök, ugye január 12-e van, ahhoz képest, hogy tegnap nem érkezett, nem volt kiírva fontosabb makroadat, a Bés könyvön kívül, ugye, ami az amerikai fejlődő gazdaság mutatója. Ahhoz képest ugye érkezett egy nagyon fontos hír 11 órakor, miszerint a Fitch Ratings kinyilvánította, hogy az Európai Központi Banknak többet kell megtennie annak érdekében, hogy az euró kilábaljon a válságból. És amíg ugye a tegnapi német államkötvény aukción valaki vételi pozíciókat vett föl, hiszen sikeresen alakult, utána rögtön egy olyan 10-20 perccel, 11 óra körül erre a Fitch Ratings híre sajnos bezuhant az euró-dollár grafikonja, és ők könnyen ráfázhattak erre a publikációra. És a mai nap szempontjából még fontosabb hírek, illetve még több fontos hír van. Nézzük is meg, hogy mik azok. Ugye 11 órakor van egy ipari termelés az eurozónára, ez annyira nem fontos. Ami a mi szempontunkban, hiszen a font-dollár keresztét is meg fogjuk nézni, az 1 órakor a Bank of England egy kamat döntőülést tart. Sokak szerint nem fogják változtatni az irányadó rátát, de mégis azért érdemes figyelni a hírre, hogyha font-dollár kereszten szeretnénk ma kereskedni. Utána rögtön egy Európai Központi Bank döntés, 3-4-2 órakor szintén azt mondják, hogy nem lesz kamatvágás, de ha mégis vágnak a kamaton, tehát csökkentenek, akkor ugye ez az euró szempontjából rossz lehet, tehát folytatódhat a meredek zuhanás. Illetve ma van még egy spanyol, illetve olasz államkötvény kibocsátás, és erre is érdemes lesz figyelni, hiszen hogyha sikeres lesz, akkor az viszont jót tesz az eurónak, ha viszont a becsült érték alatt marad, és kevés lesz a kereslet ezek iránt, az államkötvények iránt, akkor ismét zuhanóba kerülhet az euró a dollárral szembe, illetve gyengülhet a többi párral szemben is. 2:30 dollárhírek tömkelege, kiskereskedelmi értékesítési mutatók, illetve heti munkanélküliségi rátát is láthatunk, vagyis hát megtudhatjuk, ugye, hogy alakult a munkanélküliségi ráta. Fontos lehet a dollárra vonatkozó hírek is érintenek minket, tehát érdemes ebbe az időszakba is figyelni, és utána 2:30 egy sajtótájékoztatót is tart az LKB, ugye, hogy állunk euróügyileg, szintén egy olyan fontos időintervallum, ahol már, hogyha valaki gondolkozik egy pozíció felvételén, inkább várja ki ugye, a sajtótájékoztatót, illetve a makroadatoknak a fontosságát is. És most át is ugrunk a grafikonra, hogy állunk. Nagyon fontos, hogy folytatódott a zuhanó trend, tehát mind a font-dollár, mind pedig az euró szempontjából ismét ugye beszakadt a piac, és az a heti grafikonon kialakult támaszszint tartja még mindig az euró-dollár grafikonját. És a mai napon, hogyha a spanyol, illetve az olasz államkötvény kibocsátás jól alakul, akkor visszakorrigálhat a piac, már picit lejjebb váltva, napos grafikonon látszik is, hogy maradt ugye az esőtrend, és akkor jöhet egy érdemi korrekció, hiszen már H4-en nem nagyon alakult ki újabb baj, akkor jöhet egy érdemi korrekció mai napon, hogyha sikeres lesz az államkötvény kibocsátás, illetve marad az irányadó ráta az LKB szempontjából, vagy pedig ugye netán emelik azt, de erre azért kicsi az esély. Tehát az euró szempontjából erre kell ma figyeljünk, a font szempontjából pedig nem más, mint szintén az irányadó kamatráta az, ami fontos lehet, és megint csak inkább heti grafikonba váltok ki, hiszen fontos támaszszinthez érkezett a font. Van többször is ugye megnézhetjük, hogy egyszer, kétszer, illetve most már negyedjére próbálja letesztelni ezt a szintet a font-dollár, és talán a mai napon jöhet egy megnyugvás, hiszen tegnap azért még nagyobbat is zuhant, mint az euró a dollárhoz képest, tehát ugyanúgy lehet a mai nap a korrekció oké, de vigyázzunk, hiszen
azért az nem mérvadó, hogy kisebb idősíkon még nem alakult ki újabb baj. Elég fontos a mai nap mind makroadatok szempontjából, mind pedig hírek szempontjából. Javaslom, hogy legyünk óvatosak, és vagy a hírek előtt már zárni a pozíciót, vagy esetleg hír után nyitni, és figyelni azért az euró-dollár és a GPP grafikonját olyan 1 óra és 3 óra között. Ez volt a mai XTB kommentár, Balogh Balázsral, én köszönöm a figyelmet, és találkozunk legközelebb is, viszontlátásra!